Balázs. És hány éves vagy, Bazsi? 8,5. Oké. És mit szeretnél kérni a Jézuskától? Szeretnék tőle egy távirányítós helikoptert, meg egy távirányítós autót. És biztos a harmadik is távirányítós lesz. Akkor? Egy laptopot. Ilyen pici fiúnak egy nagy laptopot? És mit tudjon az a laptop, mit szeretnél rajta csinálni? Játszani rajta. És iskolába jársz már, Bazsi? Igen, másodikos vagyok. És van valami kedvenc tantárgyad? Igen, Mely? a magyar. A magyar. Akkor szeretsz olvasni? Igen, És van könyved, amit olvasol? igen. És amit szeretnél elolvasni, de nincs meg, van valami ötleted? Vagy mikről szeretsz olvasni, milyen történeteket? Sok mindent. Sok mindent, kalandosat? Igen. Fiúsokat, ugye? Fiúsok Igen. vagyok.